Vendégszolgálat, avagy a hívők trükkös kirablása. Bár a fejétől bűzlik a hal, de a hídgyülekezetében az alvezéreknek és a vidéki vezetőknek sem kell a szomszédba menniük egy kis furfangért, amikor a hívők pénzének kicsalásáról és annak saját zsebükbe történő átvándoroltatásáról van szó. A hívők lehúzásának egyik módja az úgynevezett vendégszolgálat. Ha a konkrét lehúzás érdekel csak, akkor lapozz az utolsó fejezethez. Ha a vendégszolgálatok háttere, bibliai értékelése is érdekel, akkor olvasd tovább. A bibliai minta. Mielőtt belevágnék a vendégszolgálat lehúzás bemutatásába, lépjünk hátra kettőt, és nézzük meg, hogy egyáltalán mi szükség van a vendégszolgálatra. A bibliai modellben, a tanítvánnyá tevés során érett, felkészült és Krisztussal személyes kapcsolatot fenntartó felkészítők, lásd Efézus 4, dolgoznak azon, hogy a frissen megtért embereket néhány év alatt önálló, felkészült tanítványokká tegyék. Ebben az időszakban minden a tanítványokról szól, ahogyan Pál is elmondta. 1 Korintus 3, 21-23-as versekig. Azért senki se dicsekedjék emberekkel, mert minden a tiétek. Akár Pál, akár Apollós, akár Kéfás, akár világ, akár élet, akár halál, akár jelenvalók, akár következendők, minden a tiétek. Ti pedig Krisztusé, Krisztus pedig Istené. A felkészítés során tehát nem Pál számít, nem Apollós, nem Kéfás, hanem ők a hívők tulajdonába kerülnek, és a hívők rendelkezhetnek felőlük. Ez azt jelenti, hogy a felkészítés során nincs rossz kérdés. A felkészítőnek kötelessége legjobb tudása szerint válaszolni minden felmerülő kérdésre, és mindent megtenni azért, hogy a hívők felkészítése néhány év alatt megtörténjen. Ennek során a következőket kellene tenni, mert nem ezt teszik, hanem az ellenkezőjét. 1. Rögtön a tanítvánnyá nevelés elején le kellene szögezni, hogy a tanítvánnyá tevés csak bizonyos ideig tart, és azután érettségre, önállóságra kell jutni a hívőknek. 2. Azt is el kellene mondani, hogy a mostani tanulók később tanítóvá válnak, és ők is beállnak a tanítvánnyá tevés munkájába. 3. És azt is fontos tisztázni, hogy a felkészítő nem csupán tanít, hanem egyben példát is mutat, és példamutatása során a Bibliában leírtak szerint cselekszik, és fedhetetlenül él. Amennyiben nem, akkor azonnal korrekcióra van szükség, és nem csak a felkészítő személyes élete miatt, hanem a példamutatásának hitelessége miatt is. A felkészítői munka önzetlen embereket kíván, akik mindenkor a hívők érdekében dolgoznak, és nem saját karrierjüket építik. 2 Korintus 12, 14 és 15-ös versek. Íme én harmadízben is kész vagyok hozzátok menni, és nem leszek terhetekre, mert nem azt keresem, ami a tiétek, hanem titeket magatokat. Mert nem a gyermekek tartoznak kincseket gyűjteni a szülőknek, hanem a szülők a gyermekeknek. Én pedig nagy örömest áldozok, és esem áldozatul a ti lelketekért, még ha ti, akiket én igen szeretek, kevésbé szerettek is engem. A Biblia alapján tehát olyan vendégszolgálat legitim csak, amely során a hívők tanítvánnyá tevése, önállóságra való felkészítése a cél, ahogyan az Efézusi levél is mondja. Efézus 4, 11-től 15-ös versekig. És ő adta egyrészt az apostolokat, másrészt a prófétákat, harmadrészt az evangélistákat, negyedrészt a pásztorokat és tanítókat, a célból, hogy felkészítsék a szenteket a szolgálat munkájára és Krisztus testének építésére. Addig, míg mindnyájan elérünk Isten fia hitének és ismeretének egységére, érett férfiúságra, Krisztussal való beteljesedés felnőtt alkatú méretére. Hogy már ne legyünk kiskorúak, akik hullámokon sodródnak és összezavarodnak a tanítás mindenféle szelétől, ami az emberek csalásában és a megtévesztés mesterkedésének ravasságában van, hanem inkább a valóságnak megfelelően szólva szeretetben növekedjünk fel mindenben ő benne, aki a fej, a Krisztusban. Az ilyen felkészítés egy idő után véget ér. A vendégszolgáló, aki nem egy alkalomra érkezik, hanem húzamosabb ideig, akár évekig ott tartózkodik a hívők között, tovább megy, és ott hagyja a felkészített tanítványokat. Abcsel 20, 31 és 32-es versek. Azért vigyázzatok, megemlékezvén arról, hogy én 3 esztendeig éjjel és nappal meg nem szűntem könyhullatással inteni mindenkit. És most, atyám fiai, átadlak titeket az Istennek és az ő kegyelmessége igéjének,
aki felépíthet és adhat nektek örökséget minden megszenteltek között. Jelenkori vendégszolgálatok, a kicsit más ízű teitalok. A jelenlegi gyülekezeti szolgálatok, ideértve a vendégszolgálatokat is, nem a növekedést szolgálják, hanem a stagnálást és a megrekedést. Ennek során, első pont, nem szögezik le az elején, hogy a tanítvánnyá tevés a cél, és hogy a felkészítés csak egy rövid ideig tart, mert a gyülekezetek vezetői nem a hívők önállóságra való felkészítését, hanem a hívők magukhoz láncolását végzik. Második pont, nem mondják el, hogy a mostani tanulók később tanítóvá válnak, mert a felkészületlen felkészítők, ha akarnák, se tudnák ezt megvalósítani. De nem is akarják. Harmadik pont, a felkészítő tanítása és példamutatása így másodlagossá válik, hiszen ennek csak a felkészítés során lenne funkciója. A magukhoz láncolt hívőkkel kapcsolatban a vezetői pozíció megerősítése és az uralkodás válik fő céllá. A hívők 30-40 éven keresztül fogyasztják a pulpitustól számukra felszolgált teitalt, a mások által feldolgozott táplálékot, viszont ez kizárólag a legönállótlanabbak és a szellemileg intellektuálisan legigénytelenebbek számára jelent kielégítő táplálékot több évtized után is. A hívők egy része érzi, hogy fel kellene nőni, tovább kellene lépni, és ezért vannak a gyülekezet szervezetekben a rendszeres lemorzsolódások, gyülekezetváltások, egyik felekezetből a másikba történő elvándorlások. Hát, ha ott jobb lesz. De nem lesz jobb, mert a fundamentális probléma minden pulpitus padsor gyülekezetben jelen van, nem törekszenek a hívők felkészítésére, éppen ezért a kívánatos érett, felnőtt állapot kizárólag a rendszer ellenében, és nem a rendszer támogatásával tud létrejönni. Az egzisztenciálisan a gyülekezethez kötődő fizetett béresek, a felkészítést el nem végző, de a pásztori pozícióba beülő alkalmatlan vezetők egyáltalán nem a nyájra viselnek gondot, hanem saját megélhetésük foglalkoztatja őket, ideértve a gyülekezet létszámával való dicsekedést is, amely az ilyen szolgálók önmeghatározásának egyik fontos eleme. Ebben a rendszerben a felnövő, önállóvá váló hívő, vagy a más utakat kereső, más gyülekezetekbe váló hívő problémaforrást jelent, amelyet jó lenne házon belül kezelni. Ha nem akarják elengedni a hívőket egy másik gyülekezetbe, akkor a másik gyülekezetet hozzák el a hívőkhöz. Na nem a felkészületlen, gyerekségben tartott hívőket, hanem a sima beszédű ottani pásztort, a másik gyülekezet szervezet vezetőjét. És már meg is érkeztünk a jelenkori vendégszolgálatokhoz. A helyi gyülekezet vezetője meghívja egy másik gyülekezet vezetőjét, hogy beszéljen a helyi gyülekezet előtt egy istentiszteleti alkalmon. Egy kicsit más ízű, más szagú teitalt kapnak aznap a hívők, és így egy időre elfelejtik, hogy egy stagnáló, egyről a kettőre nem haladó, besamanyodott szektás közösség részesei, akik már évtizedek óta ugyanazt az embert hallgatják. Kapnak egy kis változatosságot a helyi szolgáló unalmas beszédei helyett. És itt részrehajlás nélkül állíthatom, bármely tanító beszédei unalmassá válnának egy pár év után. Nincs kivétel. Kitekintés. Két hasonlat. Hasonló ez az általános iskolai oktatáshoz, a világ legprofibb tanítója is unalmassá válik, ha minden évben csak az olvasás és írás alapjairól beszél, de nem engedi írni és olvasni a gyerekeket. De a középiskolai és egyetemi tanárok is unalmassá válnak, ha minden évben csak hallgatjuk őket. Az ő munkájuk a felkészítés, és azért van például az érettségi, a szakmunkás bizonyítvány vagy a diploma, hogy jelezze, képzésünk véget ért, felkészítésünk lezárult, most már alkalmasak vagyunk önálló munkavégzésre az adott szakterületen. Ezzel szemben a gyülekezetekben a vég nélkül padban ülésből és soha véget nem érő hallgatásból áll az élet, és senki nem jut érettségihez, senki nem válik diplomássá. Legfeljebb a klérus gondoskodik saját utódlásáról különféle lelkészképző és teológusképző oktatási intézményekben, de a hívők nagy többsége élete végéig felkészületlen marad. A másik hasonlat a focistadionnal és az odalátogatókkal kapcsolatos. A mostani gyülekezetek a nézők számára rendszeresített bejárathoz terelik a friss megtérőket, majd a lelátókra ültetik fel őket, hogy onnan szurkoljanak. A pályán a sztárfocista forgolódik, játszik a labdával, különféle figurákat mutat be, miközben a nézőtéren a nézők újongva tapsolnak. A sztárfocista a gyülekezet vezetője, aki a pulpitusnál mutatja be hétről hétre a produkciót, a vendégszolgáló pedig csak egy kis frissítést jelent, egy másik sztárfocista, aki nem csak dekázni tud, hanem fejelgetni is.
A produkció nézői a sztárfocisták produkcióitól nem fognak megtanulni focizni. Ahhoz egy másik bejáraton kell bemenni a stadionba. A másik bejárat a játékosok számára készült, és az öltözőkhöz, majd a pályára vezet. Aki ezen a bejáraton át érkezik a stadionba, az biztosan tudja, hogy neki fel kell készülni arra, hogy egyszer pályára lépjen. Ha lehet, minél hamarabb. A focisták munkáját az edző segíti, aki felkészíti őket a játékra. Az edzők a Biblia szerint a felkészítő ajándékok, akik felkészítik a többieket a szolgálatra. A bibliai modell szerint minden hívőnek úgy kell belépni a tanítványságba, hogy már az első pillanatban tudja, hogy neki is tanítvánnyá kell majd tenni másokat, és a felkészítők munkája erre a feladatra készíti őket elő. Egyáltalán nem mindegy tehát, hogy egy idősebb testvér a felkészítő pozíciójába beállva másokat akar érettségre vezetni, vagy a gyülekezetvezető pozíciójába beállva saját megélhetése érdekében évtizedekig a hívőkön akar élősködni. A vendégszolgálatok fajtái. A bibliai mintát az első fejezetben részleteztem. Most a Biblia ellenes, a Bibliával szemben álló vendégszolgálati típusokat fogom felsorolni, mivel a Bibliában ilyenek nincsenek, Jézus és Pál nem így szolgáltak, elsősorban nem a bibliai versek, hanem több évtizedes tapasztalatok alapján. 1. A szórakoztató vendégszolgálat. A helyi gyülekezetben a vezető kiskorúságban tartja a hívőket, nem készíti fel őket, viszont a hívők kezdenek ráunni a vezető unalmas, egyhangú, önmagát ismétlő beszédeire. Ekkor érkezik a vendégszolgáló, akit a helyi vezető azért hív meg, hogy szórakoztassa a helyi hívőket. Ilyen szolgálatok voltak a híd gyülekezetében tömegével az elmúlt évtizedekben. Az egyik vidéki pásztor meghívta a másikat, majd visszahívták egymást, és így minden vidéki gyülekezet tagsága változatos teitalokat kapott az évek során. De ide kell sorolni a külföldi szolgálók egy részét is, például Mary Leakey szolgálatát is. Mielőtt bárki megsértődne, hogy de hát milyen nagy áldás volt Mary Lane szolgálata, imádkozott a betegekért, elmondanám, hogy Mary Leakeynek nem a betegekért kellett volna imádkoznia, hanem meg kellett volna tanítani a hívőket a betegekért imádkozni. 2. Anyagi lehúzásra való előkészítés. A helyi gyülekezetekben gyakran nem annyira pofátlanok a szolgálók, mint a nemzetközi porondon már évtizedek óta garázdálkodó pénzgyűjtögetők. Ezért szokták meghívni az anyagiakra nagy hangsúlyt helyező külföldi szolgálót, ahogyan ez a híd gyülekezetében 1998-ban is történt. Rodney Howard Brown és Meher Shavda szolgálata arról szólt, hogy újabb és újabb igeversek kiforgatása segítségével énekelték ki a hívők zsebéből a pénzt, miközben olyan igeverseket alkalmaztak erre, amelyek az ige növekedésére és nem az anyagi növekedésre vonatkoznak. Munkájuknak meg is lett az eredménye. A hívők soha nem látott módon vetették bele magukat a szervezetnek történő adakozásba, ilyen az új szövetségben nincs, és sokan a spórolt pénzeiket is bedobták a kosárba, hosszú évtizedekre megnyomorítva ezzel saját családjukat. Nyilván tucatszámra vannak olyan bizonyságok is, amelyek arról szólnak, hogy az adakozás következtében a hívők anyagi növekedést éltek át, de ez egyrészt nem csoda, ha az ember dolgozik és évről évre előre halad, másrészt pedig, ha csak a hívők fele lett áldottabb, a másik fele pedig nem, akkor ez nem az adakozásnak volt köszönhető, hanem egyszerű, statisztikai törvényszerűség. Minden esetre Rodney 20 millió forint honoráriumot vitt haza az 5 napos vendégszolgálat után, amely 1998-ban egy még komolyabb összegnek számított, mint ma. 3. Szellemi befolyásra való előkészítés. A karizmatikus mozgalomban nagy divat a különféle szellemiségek megosztása. Hogy itt nem mindig a Szent Szellem megosztásáról van szó, azt mi sem mutatja jobban, hogy a karizmatikus mozgalom gyülekezetei évtizedek alatt szépen visszataláltak a katolikusokkal való szövetséghez, velük való közös rendezvényekhez, de az USA-ban Kenneth Copelandék és a karizmatikus vezetők mindegyike partnerként tekint a katolikusokra. Márpedig a Szent Szellem nem Babilonba viszi be a hívőket, hanem ellenkezőleg. Kihozza őket onnan. Az új hullám különféle testi jelenségei és botrányokat és szakadásokat okoztak világszerte, és azért kicsit távolabbról megnézve a dolgot, egyáltalán nem Isten dicsőségét szolgálja sok állathangokat utánzó, földön fetrengő, vagy az egyszemély vezető suhintására hanyatteső hívő. Nem is beszélve a parancsra betöltekezés képmutató hagyományáról. Több évtized távlatában azt lehet látni, hogy ezek a megnyilvánulások az egyszemély vezetőket, karizmatikus megmondó embereket helyezték félisteni-isteni rangba, kenetosztói pozícióba, amelyek egyáltalán nem bibliaiak. Ami bibliai lenne, a tanítvánnyá tevés,
a hívők önállóságra vezetése, az elmaradt. A másik gyümölcs pedig a katolikusokkal való összefogás. Ezek rossz gyümölcsök. Negyedik típus, kicsinyes nyerészkedés miatti vendégszolgálatok. És itt el is érkeztünk a tanulmány egyik fő témájához, a kifejezetten anyagi nyerészkedés motivációjával történő vendégszolgálatokhoz. Kicsinyes nyerészkedés miatti vendégszolgálatok. Ezek a szolgálatok kifejezetten a kereset kiegészítése miatt jöttek létre, és számos helyen előfordulnak a világon. Én most mégis a híd gyülekezetében kifejlesztett nyerészkedő vendégszolgálatokat szeretném bemutatni, mert ezekről vannak személyes tapasztalatok, hiteles információk. A vidéki gyülekezetek anyagi helyzete. Egy 100-300 fős gyülekezetben, főleg ha nem gazdag városban található, a gyülekezetek kosárból származó bevétele néhány millió forint havonta. Vannak 1-2 milliós bevételű gyülekezetek is, de vannak 5-10 millió forint bevételű gyülekezetek is. Megyeszékhelyeken, regionális központokban ez a szám nagyobb. Ebből a bevételből kell kigazdálkodni a következő dolgokat. Saját tulajdonú gyülekezeti ház hiteltörlesztője, rezsie. Vagy bérelt hely bérleti díja, rezsie. Fejlesztések költségei. Új technika, új színpad, új székek, új kivetítő, stb. A gyülekezetvezető fizetése. Protokollköltségek. Protokollszobában legyen ételital, természetesen a vezetőség számára, ingyenesen. Budapestre küldött pénzek. Ez általában a tizedbevételek meghatározott része, de történtek már külön gyűjtések az Agros számára is például. Ahol foglalkoznak ezzel a szegényeknek adott adományok. És minden egyéb. Ne legyenek illúzióink. A legtöbb vidéki híd gyülekezetében a bevétel nagy része a gyülekezeti házra, a gyülekezetvezető fizetésére és a Budapestre küldött pénzre oszlik meg, nem a szegények kapják a pénz nagyját. A vezetők fizetése milliós, többmilliós, amely kényelmes megélhetést biztosít nekik. 2020 után azonban a vidéki gyülekezetek létszáma és adakozási bevétele is megcsappant. Általánosan 30-50%-os lemorzsolódásról lehet beszélni, de kirívó esetekben a gyülekezet 60-70%-a is felállhatott. Az eddig milliós fizetéseket hazavívő vezetők sok helyen szembesültek azzal, hogy a gyülekezet bevételéből alig lehet kigazdálkodni a gyülekezeti ház költségeit és az ő fizetésüket. Mindeközben Németh Sándor a milliárdok tetejéről ülve öngondoskodásra bíztatja a vezetőket. A vendégszolgálat rút nyerészkedése. Ebben az anyagi környezetben alakult ki a nyerészkedő vendégszolgálat. A vendégszolgálat célja az, hogy a meghívott gyülekezetvezető a másik gyülekezetben tiszteletdíjat kapjon, így keresetkiegészítésre tegyen szert. 2020 körül 400 000-500 000 forint volt egy-egy ilyen vendégszolgálat tarifája, ez az összeg azóta csak növekedhetett. Figyeljük meg a trükköt. Első lépésként A város gyülekezete meghívja B város gyülekezetének vezetőjét vendégszolgálatra. Második lépésben A város gyülekezete kifizet 500 000 forint tiszteletdíjat, plusz üzemanyagpénzt, plusz egy vacsorát B város gyülekezete vezetőjének. Harmadik lépésként valamikor az év folyamán B város gyülekezete is meghívja A város gyülekezetének vezetőjét vendégszolgálatra. Negyedik lépésként B város gyülekezete kifizet 500 000 forint tiszteletdíjat, plusz üzemanyagpénzt, plusz egy vacsorát A város gyülekezete vezetőjének. A vendégszolgálatok végén A város gyülekezete 500 000 forinttal szegényebb lesz. B város gyülekezete 500 000 forinttal szegényebb lesz. De A város gyülekezetének vezetője 500 000 forinttal gazdagabb lesz. És B város gyülekezetének vezetője is 500 000 forinttal gazdagabb lesz. Tulajdonképpen az történt, mintha mindkét gyülekezetvezető a saját gyülekezetét rabolta volna le, de ezt ügyesen becsomagolták a vendégszolgálatok álcahálójába. Egy milliós fizetésű pásztor esetében már a pofátlanság határát súrolná, ha még több pénzt kérne el a saját gyülekezetétől, viszont ha a többletpénz vendégszolgálat tiszteletdíjára megy el, akkor a hívők még meg is köszönik. A helyi vezető pedig a másik gyülekezetből kapja meg a pluszpénzt. Mivel a két város gyülekezetvezetőjének oda-vissza hívása átlátszó lehet a hívők számára, ezért 4-5 vidéki vezető megegyezik, hogy körbehívják egymást, így mindannyian extra bevételre tesznek szert, miközben a gazdasági helyzet miatt nehezebb helyzetbe került hívők fizetik a vendégszolgálatok extra költségét. A vendégszolgálatok eredménye.
Ahogyan fentebb is szó volt róla, a vendégszolgálat ugyanúgy nem járul hozzá a gyülekezetekben ülő hívők felnőttségre, érettségre jutásához, mint a pulpitus pacsor gyülekezetek vezetőinek heti műsorai. Sőt, a vendégszolgálat általában a helyvezető feldicsérésével kezdődik, és a hívők számára is konzerválja a meglévő helyzetet. Összességében tehát semmivel sem járul hozzá a tanítvánnyátevéshez, és a hívők önálló, Szent Szellemtől vezetett életéhez és Krisztussal való közvetlen kapcsolatához. Ráadásul a vendégszolgálatok során a hamis teológiák is megerősítésre kerülnek, a helyi gyülekezet kiskorú, de gondolkodó hívői a másik gyülekezet vezetőitől is megkapják a tizedfizetés, szolgálati ajándék, vezetői tekintély és hatalom hamis tanításait, amely még inkább bebetonozza őket a helyi, bibliaellenesen uralkodásra felépített gyülekezet szervezetbe. Jó hír a végére. Jó hír az, hogy a pulpitus pacsor gyülekezetek leépülésével párhuzamosan a vendégszolgálatok rabló rendszere is leépül, és az önállóságra, felnőttségre eljutott hívők nemhogy vendégszolgálatot nem igényelnek már többé, hanem a heti rendszerességű pulpitus műsorokra sem kíváncsiak. Csak beteljesedik a végén ez az ige is. Zsidó 8, 10-től 12-es versekig. Mert ez az a szövetség, amelyet kötök az Izrael házával, a manapok múltán, azt mondja az Úr. Adom az én törvényemet az ő elméjükbe, és az ő szívükbe írom azokat, és leszek nékik Istenük, és ők lesznek nekem népem. És nem tanítja kiki az ő felebarátját, és kiki az ő atyafiát, mondván ismerd meg az Urat, mert mindnyájan megismernek engem a kicsintől nagyig, mert megkegyelmezek álnokságaiknak, és az ő bűneikről és gonoszságaikról meg nem emlékezem.